televíziós vásárlási műsorablak. Köszöntöm Önöket, hölgyeim és uraim, mindenkit, aki Kárpát hazán belül és Kárpát hazán kívül az Echo Televízió egészségügyi adását látja, nézi. Béki László természetgyógyász vagyok, a műsor gazdája, és mindjárt egy érdekes bejelentést teszek, amit nem kell bejelenteni, hisz mindannyian tudjuk. Hölgyeim és uraim, mindennek vége lesz egyszer, tehát még a univerzum életének is. Na, hogyha a nagyból elkezdünk a kicsire visszagondolni és visszakövetkeztetni, akkor mindjárt citálom dr. Mároly Géza professzor urat, aki a Gödöllői Szent István Egyetemen az egész életét, illetve annak a szakmai részének jelentős részét azzal a kutatással töltötte el, hogy vizsgálta hazánkban a talajok termőképességét, illetve a termőképességnek az ok-okozati összefüggéseit abból a szempontból, hogy mely természetes makro-mikroelemek hiányoznak, mely makroelemek vannak feldúsulva, milyen a természetes normális aránya ezeknek az elemeknek, és azt a döbbenetes következtetést vonta le, nem csak ő, hanem szerte a világon minden ezzel foglalkozó tudós, hihetetlenül lecsökkent a talajok termőképessége, 10 000 év kell 1 cm humusz előállításához. Jegyezzük meg, 10 000 év, azóta használjuk a földet körülbelül mezőgazdasági termelésre. Tehát ennek az egésznek az a következménye, hogy a megtermelt zöldségek, gyümölcsök beltartalmi értéke nem olyan, amilyenre nekünk szükségünk van. Egyes anyagok, például a kálium és a foszfor több, mint kéne, és a mikroelemek nincsenek sem mennyiségben, sem élettani arányban a rendelkezésünkre. Na, ennyi bevezető után köszöntöm dr. Csicsor János tudományos kutatót, köszönöm, hogy elfogadtad a meghívást. Köszöntöm én is a nézőket, és köszönöm. Hogy támasztod alá ezeket, amit Mároly professzor úr életmunkájának lehet talán köszönni? Hát teljes egészében így, hiszen ezek tények, tehát ezeken nem is nagyon van mit vitatkozni. És ez nyilván ez a hiány, ami keletkezett onnantól kezdve, hogy kémiai műtrágyákat kezdtünk el használni a talajainkon, meg különvált a növénytermesztés, állattenyésztés, mint ágazat. Ugye a szerves anyag nem kerül vissza a földre. Istállatrágya nem került vissza. Tehát nincs meg az a természetes körforgás, ami régen megvolt, és ezek a hiányok, ezek végigmennek az egész táplálkozási láncon. Tehát ugye a talajokban egyértelmű a drasztikus mikroelem hiány, a humusz hiány, a mikrobiológiai élet hiánya, hiszen a talaj úgy gondolom az egy élő anyag, egy élő lénynek is akár lehetne nevezni, ahol ha normálisok a megvan minden, akkor ott termelődnek a tápanyagok, visszakerül a szerves anyag, de hát ugye erről sajnos ez nincs. Ennek következménye, amit említettél te is, és a Gödöllői Egyetemen ezt egyértelműen kimutatták, hogy ugye ne menjek messzire, a paprika, ami ugye a Szent Györgyi Albert a paprikából vonta ki a C-vitamint, ami Nobel-díjat kapott, hát most már nem biztos, hogy sikerülne neki, mert körülbelül a 10-20%-a van meg már csak a C-vitamin tartalma. De bár íze sincs, meg illata sincs. Igen, néztem ilyen kutatásokat is, hogy hát ilyen tényleg ilyen 10-20-30%-a van már csak meg egy 20-40-50 évvel ezelőtti hatóanyag tartalmaknak, vitaminok, enzimekre gondolok. Most ez nyilván tovább megy az állatokba, és a végén a táplálkozási lánc végén lévő emberben is ez a mikroelem hiány megjelenik. Ez is egyértelműen mérhető, kimutatható vérből. Erre is nagyon sok kutatás van, nem mindig hozzák ezeket azért nyilvánosságra, de ezek is azért tények.
Aki ezzel legtöbbet foglalkozott, ez egy kétszeres Nobel-díjas kémikus, a Linus Pauling, aki ezt... Hát az ortomolekuláris medicinának ő az atya. Igen, de ő ezekkel a mikroelem kérdésekkel is nagyon sokat foglalkozott, és ő az, aki ezt ki is jelentette, hogy az úgynevezett civilizációs betegségek, ugye a daganatok, az immunrendszeri problémák, a stressz, az allergia, ezek az elhízások, ezeknek a háttérben, valahol hátterében mindig valamilyen mikroelem hiány figyelhető meg. És ugye én mindig, amikor dolgozom, vagy gondolkodom valamin, szerettem úgy látni az egész képet egyben, nem csak egy részét a problémának. Ugye most megnézzük, hogy jó, de miért fontosak ezek a mikroelemek? Most azt mondjuk, hogy jó, hiányoznak a mikroelemek, na és akkor mi van? Mi ennek a következménye? Az egyik a vitaminok nem normális működése, a másik pedig az enzimek. Ugye mind a vitaminok, mind az enzimek működéséhez mikroelemekre van szükség. És ezek a mikroelemek, ugye a magyar nyelvben ez érdekes módon azonos, ténylegesen is elemként működnek, hogyha az a mikroelembe kapcsolódik az enzim vagy a vitamin molekula szerkezetébe, akkor azt elektromos árammal feltölti, és teljesen megváltozik a molekula szerkezete, és elkezdi a biokémiai funkcióját betölteni. Tehát biofizikai oldalról a legkülső elektron héjon elindul az az elektron vándorlás, ami tulajdonképpen az életnek az alapja. Így van. Nem mi mondtuk nálunk sokkal okosabban. Hát a Szent Györgyi mondta ezt is, hogy az élő anyag az gyakorlatilag azt jelenti, hogy a sejteken keresztül egy folyamatos elektron áramlás. Úgy van, elektron transport. Ugye ez a sejtlégzési láncon keresztül megy ez az elektron transport, és a végén a víz, az oxigén molekulára rakódik át az elektron, és víz lesz belőle, tehát ez a sejt légzési lánc. És hát mindaz, amiről ma beszélni akarunk, a huminsavak, és ez a Huminicum nevű készítményünk, ezekben a folyamatokban úgy gondolom, hogy nagyon-nagyon jó hatása van, és nagyon sokra ezek közül megoldást is tud nyújtani. Mi ez a Huminicum tulajdonképpen? Mert van kapszulája, van oldata, és ennek az egésznek van valami filozófiája, olyan természetből eredő harmónia, rendszer, ami pont azokat a hiátusokat, pont azokat a hiányokat tudja pótolni, amiről itt a bevezetőben mind a ketten beszéltünk, és nagyon helyesen Linus Paulingot is citáltad, aki gyakorlatilag felhívta a tudományos közvéleményt arra, hogy emberek, álljunk meg, rossz fele megyünk, kizsaroljuk a Föld természetes mikroelem formáit, és ennek úgy voltál szíves elmondani, krónikus degeneratív betegségek a válaszai, ez a piros lámpa, ami kigyulladt bennünk, persze aztán van más is, sok minden összeadódik, de ez is alapvetően ott van a rendszerben. Ez így igaz, és ha ugye belegondolunk, hogy egyik oldalon nincs megfelelő mikroállam utánpótlás, most az emberi szervezetről beszélünk. A vitaminokat még csak-csak megvesszük, pótoljuk. De az enzimek oldalán is nagyon nagy a probléma, mert nem eszünk nyers zöldséget, az ételeinket úgy dolgozzuk fel, hogy mélyhűtjük, mert megfőzzük, az enzimek elpusztulnak, gyakorlatilag az enzimekből is súlyos hiányosság van az emberi szervezetben. Ez pótolja azt is? Nem, ez egy más... terület, ez külön megérne egy műsort, csak ez is része a problémának, hogy az enzimeket nem juttatjuk be a szervezetünkbe, hiszen az enzimek végzik a legfontosabb munkát a szervezetben, ők bontják le a tápanyagot, ők szintetizálják az új molekulákat, tehát a szervezet legfontosabb munkásainak mondanám őket, de hát nincs a úgynevezett mai modern táplálkozással nagyon-nagyon kevés enzimet tudunk bejuttatni a szervezetbe. De akkor egy mondatot erről, van egy hormon, úgyhogy, hogy mineralkortikotróp hormon. Ez felel a makro-mikroelemek beépüléséért. De ha az sincs, meg mikroelem sincs, akkor aztán már nagyon nagy baj van. Így van, így van. Ugye itt ezek a legfőbb, azt gondolom, a legfőbb okai a problémáknak. Aztán vannak persze finom, mehetünk a gyógyszerek, az antibiotikumok, meg a sok méreganyag felé, de úgy gondolom, hogy ha a szervezet normálisan működne, akkor ezekre is jobban reagálna, tehát jobban tudna védekezni a szervezet, ha lenne egy jó immunrendszerünk.
hány mikroelem szükséges az emberre normális működés szempontjából, talán onnan indulnánk el, hogy az ős óceánokban minden makro-mikroelem megvolt. Igen. Gyakorlatilag az élet teljesen mindegy, hogy külső inszeminatív úton, vagy itt lett a szervetlenből szermes, egy biztos Isten akaratából lett az egész, de ott jelen volt egy mikro és makro elemekből álló természetes környezet, ami megteremtette a feltételét, tehát ez a 80-90 elemet tartalmaz. Ez a huminikum, ez hányat tartalmaz? Hát a huminikum is tartalmaz ilyen sok ásványanyagot, mikroelemet, ezt mindjárt elmondom, hogy hogyan lehetséges ez. Egy mondattal vissza ide a tengervízre, hogy a tengervíz összetétele és a vérplazma összetétele az szinte 90%-ban megegyezik. Így van. Tehát ez egyértelmű, hogy valahol az élet az óceánokból. A tiszta tengervíz. A tiszta, na tiszta, igen, ezt tegyük hozzá. Igen. Igen. Volt egy René Quinton nevű francia orvos, aki ezzel foglalkozott, és ebből csinált is egy terméket, az óceán plazmának nevezte, és igen, gyakorlatilag infúzióként is tudták használni a háborúban, amikor nem volt vér, akkor tengervizet, tiszta tengervizet, igen, óceánvizet használtak infúzió gyanánt, és teljesen... Nehéz lenne most ilyet találni. Igen, igen. Talán a gletszer jégből valami, de hát az meg édes, szóval... Igen. Hát vagy a nagyon mélyen az óceánokból vannak olyan helyek, ahol ez tiszta, de az tény, hogy az óceánok vizében megtalálható ez a 80-90 féle ásványanyag, és szintén a Linus Pauling kutatásai mutatták ezt ki, hogy az élő szervezet, az állat és az ember és a növényi szervezetnek is szüksége van ennyi ásványanyagra. Nyilván akkor nem meglepő, hogyha valahol az óceánból származik az élet, akkor itt is szükséges lenne, de hát ugye honnan jussunk hozzá, a talajokban nincs, az ételeinkben nincs, nagyon kevés olyan forrás van, amiben van. Az egyik ilyen forrás ezek a természetes huminsavak. Ugye ezek a huminsavak, ezek több százezer vagy millió évekkel ezelőtt keletkeztek a növényi anyag bomlásának a során, az úgynevezett humifikációs folyamatok során. A fás növényi részekből, amitől barna a fa, az a lignin molekulák, és ahogy azok bomlanak a geológiai időkben mért bomlási sorban, ugye az első fázis az a tőzeg, a lignit, barna szén, fekete szén, gyémánt, tehát ezen a igen, bomlási soron megy át a növényi anyag a geológiai időkben, hát mondjuk a gyémántra 20 millió évet kell várni, de hát ebből lesz majd valamikor. És ebben a folyamatban a huminsavak keletkeznek ugye a tőzeg fázisban, a lignit fázisban van a maximum, és a barna színben már elbomlak, a fekete színben már egyáltalán nincs huminsav. Tehát keletkezik és elbomlik a természetben ezek a humusz vagy huminsav molekulák, és akkor, amikor ezek keletkeztek, ugye nem voltak, mondjuk millió évekkel ezelőtt nem voltak környezetvédelmi problémák, a talajokban benne voltak a mikroelemek, tehát azok a növények fel tudták venni hiánytalanul a szükséges mikroelemeket, és a huminsav képződés során ezek a mikroelemek természetes szerves komplexben találhatók meg azokban a forrásokban, amikből ezt a huminsavat ki lehet vonni. Van ilyen a Kárpát-medencében vagy hazánkban? Szerencsére jól állunk ebből a világ legjobb minőségű nyersanyagai, azok itt találhatók a Kárpát-medencében. Részben vannak olyan nagyon különleges tőzegek, úgynevezett fekete tőzegek, amik már kertészeti célra szinte nem is alkalmasak, mert annyira túl vannak humifikálódva. És van a Bakonyban egy olyan természetes lerakódás, egy szerves lignithez hasonló külszíni 4-5-6 méter mélyen van a föld alatt. Ennek 70%-a minimum tiszta természetes huminsav. Tehát ilyen 3-4 van a világon ilyen forrás. És készletmennyiségre? Hú, az van bőven. Hál' Istennek, több millió tonna van a föld alatt. És ugye ezt mondhatnánk egy teljesen steril forrásnak, mert 4-5 méter mélyen nincsen már biológiai élet. Ez ott földanyánk, ez konzerválta nekünk ezt a kincset. Mintha tudta volna, hogy valamikor erre majd nekünk szükségünk lesz. Tudta. Nem ő tudta, hanem ezt ott tudták. És ezt mi bevizsgáltuk többször,
és valóban ebben benne vannak azok a mikroelemek, ásanyagok, nyomnyi mennyiségben természetesen, amikre a szervezetnek szüksége van. Mi ebből az alapanyagból kivonjuk a huminsavat, tehát megtisztítjuk, de természetes módon rajt marad nagyon sok ásványanyag, mikroelem. Mi is teszünk hozzá azért, hogy garantálni tudjuk ugye a BER tartalmat, hiszen egy OIT által az Európai Unió törvényei szerint engedéllyel rendelkező étrend kiegészítőről beszélünk, tehát ott meg kell határozni, hogy miből mennyi van benne. Megmérjük mindig az extrakció után, hogy mennyi ásványanyag van benne, amiből kevesebb van, azt pótoljuk. Tehát így akkor mindig ugyanaz az összetétel. De mind természetes szerves forrásban. Így van, így van. Tehát ez egy huminsavhoz kötött tiszta szerves komplexekben vannak benne az ásványanyagok. Ebben is a 80-90 féle dolog benne van. Benne van, igen. Azért ez döbbenetes. Igen. Úgy látom... Belegondolunk, hogy mi van még, ahol ilyen lehet? Még az óceánok, tengerek vizéből benne lévő algák, ugye az alga, vagy a növényi algáknak a maradékai, vagy a származékai, azokban is van nagyon sok ásványanyag, sajnos a tengerek annyira szennyezettek, hogy ezek az algák begyűjtik a szennyezéseket is. Tehát én láttam ilyen vizsgálatokat, hogy sajnos nagyon sokban higany, meg egyéb szerves szennyeződések vannak. Ugye ezt nem nagyon lehet kivédeni, mert ez egy nyílt rendszer, és a levegőből a szennyeződnek. Láttam oldatot, és láttam kapszulát is. Mi hétköznapi emberek, melyiket fogyasszuk, mennyit fogyasszunk, milyen életkorba, prevencióra, vagy rehabilitációra, vagy egyáltalán hogy jussunk hozzá, ugye voltál szíves adás előtt mondani, hölgyeim, uram, ezt mindjárt mondom, minden jobb gyógynövényboltban, nagy gyógynövény elosztókban, gyógyszertárakban a huminikum oldat és a huminikum kapszula megtalálható, és külön felhívom figyelmet arra, hogy ezen rovás írással is megtalálható a cégnek a neve, tehát a terméknek a neve. Reméljük nem hamisítják, már minden jót hamisítanak. Igen. Na kiknek ajánlod és mennyit? Igen, hát azt mindenképpen elmondanám, hogy a két termék között igazából nincs különbség, összetételben és dózisban. Először a szirup született meg, de miután nem akartunk hozzátenni semmilyen édesítőszert vagy ízfokozót, hát elég natur íze van, tehát ilyen kicsit ilyen iszapos íze van, de például én nagyon szeretem, mert nagyon sokan így szeretik, ahogy van. Hát, ha én megkóstoltam, az ember vonzódik utána, hisz érzi, hogy valami hiányzik, mert hű, ez nekem jó. Hát elnézést, a tudattalanunk azért jelezzen valami. Igen, igen. Nem igen. Az így számít, hanem az, amit ez közvetít. Igen. Itt most egy pici kitérő erre, igen. Hogy csináltunk állatoknak is ilyen szuszpenziót, malacoknak. Ugye, hogy ott a vashiány, születés utáni vashiányt valahogy pótoljuk, vagy korrigáljuk. És amikor kiraktuk ezt a szuszpenziót kis malacok elé, hát teljesen meg voltak őrülve. Tehát ott hagyták az anyjukat, és belemásztak egymást, összekenték, meg teljesen pancsoltak benne. Tehát az ösztönük teljesen kijött. Nagyon érdekes volt ezt látni. Tehát akkor folytatva a degeneratív betegségeknél, vashiányos anémia, mikroelemhiány, itt a kettes típusú cukorbetegségtől a reumatoid artritiszig, a egyéb gyulladásos betegségeknél tulajdonképpen mind a prevencióban, mind a rehabilitációban meghatározó szerepe van. Nem ellene van, nem arról van szó, hölgyeim és uraim, hogy azért vagyunk betegek, mert egy borzasztó, hosszú laboratóriumban előállított vegyszer hiányzik a szervezetből, mondjuk fájdalomcsillapítás, azért fáj, mert az hiányzik. Nem, az csak elnyomja a fájdalmat, hanem a természetrendje olyan, hogy a normális működéshez szükséges kenőanyag, stb., úgy, mint az autóhoz, a benzin, meg az olaj, meg a dízel, stb., ettől tudunk mi egészségesen működni, ettől működik a szervezet alkalmazkodó adaptáció képessége, ettől tudjuk a hétköznapi terheket, amelyek tetszik, nem tetszik, ránk zúdulnak, ezeket tudjuk teljesíteni, nem alakulnak ki a fáradtságszindrómák,
és ugye a krónikus fáradtság az az első része a dolognak, a vége pedig kérem szépen a koporsó, előtte daganatos betegség vagy enyém, vagy egyszerűen olyan fáradtak vagyunk, hogy nem tudunk gyorsan reflektálni valami közlekedési szituációra, és ott maradunk. Szóval egyáltalán nem mindegy, hogy a szervezetünk fel van töltve, vagy nincs feltöltve mikro-makro elemekkel. Tényleg, hogy szedjük prevencióba, feltöltjük a szervezetet, utána kell tölteni, szünetet tartani, reggel vagy este? Hogy hát én úgy javasolnám, hogy kúraszerűen, legfőképpen az őszi, meg a tavaszi időszakban mindenképpen. Tehát akkor most már igen. Töltsük fel a szervezetet, és segítsünk a szervezetnek védekezni. Tehát ne a tünetet kezeli, ez nem a tünetet kezeli, hanem ez az okot próbálja megszüntetni, hogy a szervezet önmaga tudjon jól védekezni. Tehát ez egyértelműen erősíti az immunrendszert, pótolja ezeket a mikroelemeket, a sejtek energiatermelő képességét képes javítani, ugyanis ez a huminsabb vagy fulvosabb molekulák, ezek ilyen kinon szerkezetű molekulák, mondjuk hasonlít mondjuk a Q10-hez, ugye ezt mindenki ismeri. Igen. Ubiquinon. Ubiquinon, igen. Ez a kinon szerkezet, igen. Igen. Láttam ilyen kutatási eredményt Amerikában, ez a Life Extension magazin csinálta, hogy a Q10 mellé tettek fulvosavat, és négyszeresére erősítette a Q10-nek a hatását. Hihetetlen. Tehát nagyon hasonló molekula szerkezet miatt, tehát egy plusz energiát ad a sejtek energiatermelését képes serkenteni. Ez adódik a molekula szerkezetéből, és a méregtelenítő hatást is mindenképpen kiemelném. Tehát máj támogató hatása máj, is máj védő, igen, májvédő hatása, de a szervezetben lévő, akár a sejt szinten jelenlévő ásvány, tehát nehézfémek, vagy gyógyszermaradványok, vagy toxikus szennyeződéseket képes kihozni a szervezetből. Tehát több, nagyon komplex a hatása. Összességében mindenképpen egy plusz erőt ad a szervezetnek, a védekező képességet serkenti, és ebben az influenzás őszi, tavaszi időben, akik rendszeresen szedik, nagyon sok visszajelzést kapunk erről, hogy nem lesznek betegek, nem lesznek problémák. Hány éves kortól lehet szedni? Hát már gyerekek is, tehát amikortól tudnak enni, nyugodtan lehet. Azért csináltunk kapszulát is ilyen picire, hogy gyerek reggeli után egy kapszulát. Igen. Bevezésekor utána igen. Mindjárt minden jobb. Így van, ugye a gyerekek főleg nem nagyon szeretik ezt az ízt, de mondjuk a kakaóba beleteszik, akkor az nagyon észre se veszik. Értem. Hölgyeim és uraim, Csicsor doktor úrral megbeszéltük, hogy azt is elmondjuk, hogy hol lehet ezzel kapcsolatban információt kapni, és ezek természetesen a futócsíkon mennek. A www.himato.hu, a himatót Y-nal írva, ott ezen a honlapon bőséges szakmai információt kapnak. Csicsor doktor urat meg lehet találni a következő telefonszámon. Parancsolj! Ott ki van. Tehát az, ami a futócsíkon. Igen, a futócsíkon. Értem, jó. Köszönöm szépen. Aki pedig személyre szóló természetgyógyászati tanácsadást kér, mind prevencióban, mind rehabilitációban, és ezt a rendszert is beleillesztve, az a budapesti rendelőmben megkaphatja, hisz ezt önök már tudják, és sokan jelentkeztek. A telefonszám, a bejelentkezés 0626 571 138. Még egyszer elmondom, 0626 571 138. Már is hívható, és akkor részletes, személyre szóló, szóbeli és írásbeli javaslatot kapnak a hozzánk fordulók. Kedves doktor úr, te fejedben és a laboratóriumodban ez nem végállomás. Van-e valami olyan, ami mondjuk a laboratórium szülőszobájában van, és amit 1-2-3-4 x hónap múlva itt az Echo televízióban bemutathatunk a kedves nézőknek, hogy még több oldalról támogassuk a szervezet harmóniáját. Igen, hát 2-3 ilyen termék is van, ami már itt van a megvalósulás küszöbén. Az egyik, ez egy energiaital, és sokat gondolkodtam azon, hogy milyen nagy
sokat isznak ezekből az energiaitalokból, ami hát nem feltétlenül... Hát taurin, meg koffein van gyakorlatilag összesben, a magyar piacon van 150, de gyakorlatilag kivételnék mindegyikben ez a két hatóanyag van, meg még ez az bennük. És hát ezek azért nem mondanám, hogy annyira egészséges dolgot, nagyon felpörgetik az embereket, egy csomó mellékhatása van, és én próbáltam azon gondolkodni, hogy lehetne csinálni egy olyan energiát, aminek a hatása is megvan, tehát amit várnak tőle, azt tudja, illetve csak természetes anyagok vannak benne. És most csináltunk egy ilyet, ez High Power néven lesz forgalomba, néhány hónapon belül gondolom, hogy piacra kerül. Leteszteltük sportolókon, bodybuilding-et körökben, és nagyon jó, nagyon pozitív. Ez testtömegnövelő is, nem, vagy pedig nem, csak... Nem, ez csak energetizáló. Tehát energetizál, tehát vitalizál. Vitalizál, úgy, hogy nem okoz, igen, nincsenek mellékhatásai. Mi van még? Aztán van egy ilyen testtömegnövelő, ebben úgy véletlenül kerültem bele ebbe a dologba, de ugye elkezdtünk ezen beszélgetni, ez is egy olyan dolog, amit ugye szedik a bodybuildingesek, meg a sportolók ezeket a fehérje koncentrátumokat, ami gyakorlatilag szintén kivétel nélkül tej, állati eredetű, igen, termékek. És akkor ezt is próbáltam úgy megvalósítani, hogy nem állati eredetű, növényi, igen, eredetű. Növényi eredetű, és találtunk két olyan növényt, egy rizsfehérje és egy csillagfürt fehérje. Nagyon jó. Kivonatot, mellé a huminsavak, nyilván mikroelemek, és ebből egy olyan készítményt sikerült csinálni, amit szintén már próbálnak így, és nagyon jó a visszajelzés. Tehát nincs benne, és a harmadik micsoda? Hát a harmadik az egy külföldi, egy francia-kanadai cégnek a termékét próbálnám itt felvállalni. Ez egy, az előbb beszéltünk a tengervízről. Igen. Ez egy nagyon tiszta óceánvíz. Tisztított óceánvíz, ennek a Rönnyi Quintonnak a munkássága nyomán készült termék, ami tehát vérplazma. Vérplazmához hasonló készítmény, igen. Köszönöm szépen. Hölgyeim és uraim, nagyon szépen kérem önöket, és ezt én magam is megfogadom, mert egy csomó új dolgot hallottam a kedves kollégától, felelünk a saját egészségünkért, és amikor a természet rendjéből valami tárcán kínálja magát, azt fogadjuk el. Fogadjuk el, hogy évmilliókkal ezelőtt már a teremtő gondolt arra, hogy valamikor 2000 táján az ember felelőtlen gazdálkodás folyamán a föld javainak teljes kizsákmányolására törekszik, nem a természeti törvények, hanem a pénzügyi törvények alapján éli életét, és ez bizony nagyon sok gonddal, bajjal jár, és a sok-sok megoldás közül, mert nagyon sokfajta megoldás, itt van egy olyan természetből eredő megoldás, aminek nincs mellékhatása, csak hatása, és mind a prevencióban, mind a rehabilitációban kezet nyújt nekünk a hosszú, boldog élethez. Köszönöm, hogy itt voltál. Köszönöm. Hölgyeim és uraim, szokásomnak megfelelően most is felhívom a figyelmet arra, hogy a Magyar Hírlapot minden nap tessenek megvásárolni, tudomány, kultúra, művészet, vitaműsor, és a sport, és az egészség is benne van, és a szombati dupla számban, a 17. oldalon a vitalitás, azaz ennek a műsornak az összes szereplője, mozaik vitalitás is megtalálható. Irány tehát a gyógynövényboltok, irány tehát a patikák, tessenek szívesek elkezdeni a Huminikum oldatot és a Huminikum kapszulát magukhoz venni, és nagyon örülnék, hogyha visszajelzéseket kapnának. Hölgyeim és uraim, nagyon szépen köszönöm, hogy együtt voltunk, műszaki kollégáknak is köszönöm az adás lebonyolítását, és a legközelebbi viszontlátásig is vigyázzanak magukra, vigyázzanak egymásra, vigyázzanak az egészségükre, mert abból csak egy van. Béki László műsorát látták.
televíziós vásárlási műsorablak.